És most jöjjön egy újabb óra és egy újabb élmény. Hallgasd a legjobbakat. FM 90 Campus Rádió. Mindig veled, mindig friss. Kezdődik a Kispálya. Beszélgetés a sportéletről, a sportvilág aktuális eseményeiről. A mikrofonnál Ónagy Ferenc. 12 óra 13 perc a pontos idő, kezdődik itt az FM 90 Campus Rádióban, november hónap utolsó Kispálya sportmagazinja, és a mai műsorban a Spartan Kempó Debrecen Egyesülettel foglalkozunk. Két vendégemet köszöntöm tisztelettel és szeretettel, az Egyesület elnökét, illetve vezetőedzőjét, Keresztesi Pétert, illetve a Spartan Kempó Debrecen Egyesület kétszeres világbajnokát, Szombati Szabolcsot. Sziasztok, szeretettel köszöntelek benneteket. Köszöntünk benneteket, sziasztok! Sziasztok! No hát ugye az a világbajnokság Franciaországban volt nem is oly rég, hát fogunk még erről a VB-ről beszélgetni, de ahogy készültem azért az adásra, láttam, hogy hát egészen elképesztő mozgalmas őszötök volt, vagy Peti, igaz ez az egész évre alapvetően? Igen, a versenynaptárunk az nagyon-nagyon tele van. A nyár az egy kicsikét pihenősebb, de utána már szeptembertől rákapcsolunk, és folyamatosan egészen a 6 éves korosztálytól a felnőttekig vegyesen így váltják egymást a versenyek, és ezek egészen komoly felkészülést igényelnek. Ugye nálunk nincsen nyári szünet, már emiatt sem, hogy megfelelő fittségben és felkészültségben tudjanak a versenyzőink érkezni a versenyszezonokra. Szabi, neked viszont van ugye az iskolában, hála jó Istennek, azért nyári szünet, de gondolom, hogy alapvetően nyár is azért a különféle edzésekkel vagy edzőtáborokkal telt el. Te is úgy érzed, hogy hát sűrű volt ez az idei esztendő, és még nincs vége? A tavasz az nem igazán, ott is voltak nyilván versenyek, de igen, a nyár az kicsit pihenősebb volt, egy táboron, egy barnövösebb vizsgán vagyok túl, de most az ősz az kicsit belehúztunk, elég kemény volt, és még van egy verseny, de utána egy kis szünet és kezdődik a tavaszi szezon. Ugye én úgy konferáltalak föl téged, Szabolcs, hogy az Egyesületnek a kétszeres világbajnoka. Hát lehet, hogy a hallgatóink most, hogyha autóban ülnek, azt mondják, hogy de fiatal hangja van ennek a srácnak. Hát azért, mert egy fiatal ember, 7-es vagy gyakorlatilag, és már kétszeres világbajnoknak mondhatod magad. Mesélj már, nagyon nem szeretem ezeket a kérdéseket, hogy kerültél kapcsolatba a Kempóval, de most hadd tegyek egy kivételt, mert hát nagyon kíváncsi vagyok azért erre. Én gondolom, emlékszem az első edzésre például. Nagyon nem, mert még csak 4 éves voltam. Másfél évesen kerültem kapcsolatba a Kempóval. 4 évesen. Még nem voltam nagyon tudatomnál, anya vitt el edzésre. Igen, azóta folyamatosan nyomom. Peti, te hogy emlékszel vissza a 4 éves Szabolcsra? Igazából a tanítványok akkor kezdenek el talán egy mesternek megmaradni, mikor látjuk azt a fajta eltökéltséget, és itt a gyerekeknél a szülői részről is, nem csak a gyereknél, ugye nagyon fontos, hogy a gyerekeknek ugye a jelentős többsége igazából a legkényelmesebb utakat keresni, ahogy a felnőttek is természetesen, tehát itt mindenféleképpen nagyon fontos, hogy Szabi egy olyan háttérrel érkezett, egy olyan családi támogatással, ami nem csak anyagilag, hanem szellemileg, lelkileg is folyamatosan mögötte állt. Ennélkül ezeket a sikereket nem lehet véghez vinni ennyire fiatalon, és amikor már Szabi egyre több versenyen vett részt, és kezdte az eredményeket felmutatni, onnantól fogva, már ugye mi az Embukán Kempóba egyre mélyebben belevisszük őket magába a szövetségbe is, és az egyesületi munkákba, hogy minél több szálon csatlakozzanak nem csak a harcművészethez, hanem jobb önismeretre tegyenek szert, hiszen ők nem küzdő sportolók, nem ebből élnek, hanem egy harcművészeti életutat járnak be, aminek ugye egy része ugye a külvilág felé maga a versenysport, de ez se sem a pénzért, sem pedig magáért az érmekért, kupákért és a dicsőségért viszik véghez, hanem ez egy nagyon jó eszköz arra, hogy a karakterük csiszolódjon és a jellemük fejlődjön. És azt egyébként mikor érezted, hogy vagyunk hány éves korodban, hogy
te megtaláltad a sportágadat. A kempót azt nekem találták ki. Mikor megszereztem az első övemet. Citrom. Sárgőv. És ez mikor is volt pontosan? Hány éves korodban? 5 körül. 5-6. De ezt gondolom, hogy nem, vagy ez elég gyakran előfordul akár nálatok, Peti, hogy 5 évesen már valaki övet szerez? Igen, de a nagyon korosztály specifikus az, hogy bánunk a harcosokkal, és mik az elvárásrendszerek, tehát hogy hozzájuk van úgymond illesztve, de mondjuk azok az elvárások, hogy mondjuk versenyezni kell már később majd, amikor már érettebbek, a Szabi mondjuk nagyon hamar elkezdett besegíteni már az edzéstartásokba, egy bemelegítést tartani, odafigyelni mondjuk a kisebbekre, tehát hogy ez is már az élete részévé vált. Úgyhogy igazából nekik is megvan a kihívás, nincs olyan szigorú vagy erőteljes elvárás, mint mondjuk a felnőtteknél, de az ő szintjükön ezeket teljesíteni, az ő világukban, ahogy ez lecsapódik, ez semmiben nem különbözik a felnőttekétől. De azért az Egyesület kocsiját még nem vitted el megtankolni. Peti nem mondta, hogy szaladj már el, és tankolt el a kocsit, mert holnap indulunk versenyre. Még ilyenre nem került sor. Hát ez is de élvezed ezt az egészet, nem? Tehát, hogy akár ennyire fiatalon már a pár évvel fiatalabbaknak is tartatsz például egy bemelegítést, és azért nagyon kíváncsi vagyok rá, hogy ez mondjuk az iskolai tevékenységedben, a mindennapokban mit adott pluszba ez a sportág neked? Picit ilyen laikusként nekem az jönne le, hogy mondjuk a kitartásodra biztos, hogy nagyon-nagyon komoly segítséget nyújtott. Igen, kitartás, meg a bátorság. Nagyjából ennyi. Osztálytársak mit szólnak hozzá, hogy te kempózol? Nem nagyon mernek kötekedni, ugye? Hát igen. No, hát Peti, akkor egy kicsit szűkítsünk most a kört, itt nagyjából az egész évet érintettük. Az ősz mondjuk annyira volt mozgalmas, hogy te például kiadtál egy könyvet, megszületett ugye a meséskönyved, egy pár héttel ezelőtt itt voltál Ivetnél, illetve Kincsőnél egy interjún. Aztán hát voltak szemináriumaitok, illetve versenyek természetesen, többek között egy Egerkupa, illetve puskázók World Combat Games, jól mondom? Így van. Igen, tehát alapvetően a harcművészeti iskolánk úgy épül fel, hogy van egy vizsgára felkészítő edzésrendszerünk, ez egy metodika havi lebontásban. Erre épül rá a versenynaptár, és erre épül rá egy külön képzési rendszer, ami a szemináriumok, és akkor így áll össze lényegében az éves naptár, és akkor a versenyek is 2 részre oszlanak, vannak a nemzeti versenyek és a nemzetközi versenyek, és most a nemzetközi versenyekből jóval több volt, mint ahogy szoktunk. Ez amúgy célunk is, mert szeretnénk most már nemzetközi szinten is kikacsintgatni jobban, akár a profi irányba is, mivel most már erre a harcművészeti iskolánk abszolút lehetőséget ad, úgyhogy volt egy World Combat Games, ami hatalmas élmény volt. Itt ugye az ókori pankráció, ami leginkább az MMA-hoz hasonlít, tehát ütés-rugás, földrevitelek, földön is van ütés-rugás, tehát aki mondjuk ismeri a UFC-t, ahhoz a szabályrendszerhez áll, természetesen amatőr szabályrendszerhez áll leginkább közelebb, és Szaúd-Arábiában, Riadban rendezték meg. Ide Mosnai András mester és Kis Lili kapott kvalifikációt, és ez egy hatalmas verseny volt, tehát ez szerintem az olimpiánál is magasabb színvonalú volt. Ugye most a közel-keleti országok, vagy azok, akik így olajból élnek, beleszerettek a harcművészetekbe, és csillagászati összegeket költenek arra, hogy mindenből a legjobb minőséget adják. Én a hazánkat nemzetközi bíróként is képviseltem, ugye Pappalér kísérte Andrist és Lilit, és nagyon-nagyon
jó volt látni azt, vagy hogy egy ilyenbe belecsöppenni, hogy milyen egy profi szervezés, amikor egy technikai stáb van, amikor egy színpad technológia amikor minden percről pontosan történik. Ez tényleg egy olyan élmény, amiről a versenyzők teljesen más rezgéssel vagy kisugárzással térnek haza. Na, milyen ez az ókori pankráció? Meséltek már egy picit, mert ez úgy nagyon-nagyon felkeltette az érdeklődésemet. Hát ez egy olimpiai szám volt. Itt lehetett ugyanúgy ütni-rugni, és földön is volt ütés-rugás, folytás és feszítés is, és feladatásig mentek ezek a küzdelmek, és hát nagyon sokszor ugye maguknak ugye a város államoknak a jelöltjeik sok esetben nem is kopogták le, és az életüket vesztették, mert hogy olyan nagy szégyennek érezték mindezt, és mivel az olimpiára nagyon nehéz bekerülni a küzdősportokkal, mert valahogy az olimpiát úgy gondolják, hogy ez a békének, meg az egységnek, a világegységnek úgymond a szimbóluma. Emiatt egyszer-kétszer vannak felvillanások az olimpián, olyan küzdősportokban, ahol van mondjuk ütés-rugás, de ahol már egy kicsit is megvan annak az esélye, hogy esetleg egy szemöldök felszakad, azokat mindig kipotyogtatják. Most ugye az a cél, hogy ezt a ókori szabályrendszerre hivatkozva, de valójában az MMA-t be tudják emelni olimpiai sportággá. Ezen sokan dolgoznak, reméljük, hogy sikeres lesz. Hát belegondoltok mondjuk 10 vagy 10x évvel ezelőtt, hogyha azt mondtuk volna, hogy na majd nézzétek meg, hogy 2024-ben a Párizsi Olimpia programján milyen sporták lesznek. Esküszöm, szándékosan nem akarok egy nyilván kis sportágat kiemelni. Hát lehet, hogy mosolyogtunk volna, hogy ne hülyéskedj már, de hogy lesz ott a programban. Aztán most látjuk. Hát az biztos, hogy látvány szempontjából a ti sportágaton meg az abszolút önmagáért beszél. Így van. Úgyhogy ezeket a versenyeket megcsináltuk, és ugye Franciaországban volt most a Kempo világbajnokság, amivel Szombati Szabolccsal és Musnai Andrással voltunk kint. Ez egy alapvetően nagyon-nagyon nívós csarnokban volt, egy nagyon-nagyon jó szervezésű verseny, de ugye azt mindig tudni kell, hogy az ilyen versenyekre mindig a megelőző szakasz, amit nagyon nehéz végigcsinálni, tehát a kvalifikációs szakasz, ez bármelyik versenysportoló aláírhatja, hiszen hát vannak olyanok, akik hiába ott vannak 10-15-20 éve, sose tudnak kvalifikációkat szerezni, pedig elképesztő jók vagy tehetségek, csak hát ugye a csúcsra nagyon sokan akarnak menni, és a hegy tetején kevés a hely. No hát nyilván Peti is utalt már a világbajnokságra, hát akkor folytassuk most ezzel. Hát egy másik olyan kérdés, nem, hogy kiver a víz, tehát hogy hogyan tudod összeegyeztetni a tanulás meg az élsportot, úgyhogy inkább azt kérdezem meg, hogy mennyire volt azért az elmúlt néhány hónap azért kőkemény, mert készülni kellett a VB-re, meg azért volt egy-két dolgozat, amire akkor szintén ugye helyt kellett állni. Hát mikor tudtad meg egyébként, hogy gyakorlatilag tuti biztos, hogy utazol akkor Franciaországba, Párizsba, és akkor lehet készülni a VB-re? Ez most idén derült ki, év elején, és azóta nyáron kezdtünk el folyamatosan készülni a versenyre. Közben jött a szeptemberi iskolakezdés, ott már össze kellett hangoljam az edzést a tanulással. Igen. Szabi, volt olyan nap ebbe az évben, amikor mondjuk nem gondoltál a VB-re? Tehát, hogy hoppá, kedden eszembe se jutott például a VB. Vagy hogy minden nap, minden órában ott motoszkált a fejedbe. Hát ha meg elfelejtetted, akkor Peti mondta. Igen, ott motoszkált, persze. Nem izgultam, hanem vártam. Aha. Otthon mit szólták hozzá, amikor hazamentél edzés után, és azt mondtad, hogy anya, hát novemberben lesz egy jelenésem Franciaországba. Nyilván örültek. Hát hogyne. Ők voltak a legnagyobb támaszaid a felkészülésben? Igen, meg csapattársaim. Milyen volt az a felkészülés? Mesélj egy picit. Mennyivel volt más, mint mondjuk tavaly? Speciálisabb volt akár? Igen, mert itt velünk Peti külön tartott edzéseket nyáron, mert a szeptemberben már nem úgy tudtunk rá készülni.
bejöttek a folyamatos hétköznapok, és minden hétfő-szerda pénteken voltak edzések. Reggeli és esti. A nyarat azt föláldoztad erre a VB-re nagyjából? Igen. Nem is volt nyaralás semmi? De volt az. Szóval egy pár nap. Egy hetes pihenés. Tiszta lelkiismerettel utaztatok a VB-re, és itt azért igen, persze Muzsnai Andris nevét is meg kell említeni, aki 2022-ben, hogyha jól emlékszem, akkor voltatok itt Andrissal közösen egy remek kis verseny után. Igen. Az a World All-Star Championship volt Portugáliában, az 3 napos verseny volt, az egy picikét szombasabb volt ilyen téren, de ott neki több szabályrendszerbe is meg kellett állni a helyét. Most ugye Szabi 2 szabályrendszerbe lépett pástra. Az egyik az a no-gi földharc volt, ahol ugye nincsen felső, csak egy tapadós ruha, és nagyon hasonlít a birkózáshoz, vagy hát inkább a judóhoz, csak lehet ugye kopogtatni, illetve a C-viadal volt, igen, ami pedig azt jelenti, hogy ez testre úgymond félerőfejre viszont meg kell fogni, és ugyanúgy van földharc, ami 10 másodperc, igen, aztán is ott is lehet kopogtatni a földön. Na hát jött ugye az elutazás, és akkor konkrétan is beszélünk tényleg a VB-ről, tehát jött az utazás, felszálltatok a repülőre, megérkeztetek Franciaországba. Mi volt tovább? Azon felül, hogy elfoglaltátok a szállást. Mennyire sikerült esetlegesen egy picikét azért szétnézni a városba? Hát felutaztunk, csütörtök délben már ott voltunk. Hát nyilván akkor sikerült körbenéznünk a várost. Megkerestünk éttermet, hogy hol ebédeljünk meg. De még utána volt a péntek is, annyi különbséggel, hogy ott már péntek este volt a mérlegelés. És péntek este edzettünk is. Alapvetően a maguk, akik már nemzetközi szintre kimennek, ugye azért kísérjük őket, vagy kísérem őket, hogy egyrészt tehermentesítsem őket, amiben lehet, tehát például ott kellett edzőtermet keresni, meg kellett éttermet keresni, meg az, hogy például, hogyha egy súlyt kell hozniuk, akkor nagyon szigorúan ott kell velük lenni. Ugye ez igazából a gyerekeknél nincs a játékban, de a felnőtteknél ugye azért ott nagyon-nagyon oda kell figyelni. De Szabi is határon volt, úgyhogy neki is kellett figyelni, és akkor erre van egy szám, aki én vagyok, aki folyamatosan ezeket a dolgokat kontrollálja, hogy igazából az a cél, hogy az adott napra ő csúcs teljesítményt tudjanak leadni, tehát hogy mondjuk ilyenekre odafigyelni, hogy hogy városnézés, de ők nem sétálnak sokat, mert lesétálják magukat, és akkor elfáradnak. Nem nyomogathatják a telefonjaikat, mert ugye a szellemileg fárasztja le őket. Ott kell velük lenni, hogy alapvetően le legyen foglalva a tudatuk, de ne olyan téren, hogy ez terhelő legyen számukra. Tehát igazából könnyedén teljenek el a verseny előtti 1-2 napok. Úgyhogy én azt gondolom, hogy ez nagyon jól sikerült, meg azért mondjuk Szabi mögött is már van egy 7 év versenyzés. Igen. Ja, 7 év versenyzés van, tehát és ez azt jelenti, hogy azért évente egy ilyen 4-5 verseny mindig volt. Ez azért már főleg, hogyha ezt gyerekkorban csinálja az ember, ez ad egy olyan rutint, ami igazából nagyon-nagyon extrém dolognak kell történnie ahhoz, hogy őket mondjuk valami is mondjuk testileg vagy szellemileg ki tudja billenteni. De hát gondolom azért a világbajnokságra nem úgy utaztál ki olyan gondolatokkal, hogy 2 arany nélkül be se teszem a lábam Magyarországra. Milyen elvárásokat támasztottál egyáltalán magaddal szemben? A földharcot azt hoznom kell, én azt nagyon szeretem, és járok is jitszura külön, és én jónak is érzem magam benne. De mivel a C-viadalban is lehet földharcozni, már ezt mondtuk, ott is lehet kopogtatni, ugyanúgy földön, ezért abban is nagyok voltak az elvárásaim. Mesélj, mondjuk a 2 döntőről akkor egy picit kik voltak az ellenfelek, és kiket sikerült legyűrni? Hát az ellenfelem szintén egy magyar srác volt, de előtte még voltak franciák, meg külföldi ellenfeleim. A döntőről, hát
Ott mind a 2 kopogtatásra nyertem, de nem csak a döntőket, hanem az előtte lévő elődöntőket is. A Nogi-be ott nem tudom, egy ilyen félperces meccs volt kb. Egy hátsó folytással, azt hiszem, azzal kopogtattam le. A C-viadalba ott nagyon szoros volt a meccs, nagyon ügyesen küzdött az ellenfelem, de levittem a földre és lekopogtattam. Hát ilyen 2 világbajnoki cím után mondjuk egy vezetőedző, hogyha nagyon szőrös szívű, talán még akkor is azt mondja, hogy kihozta a tanítványom tényleg a maximumot, amit lehetett. Találtál mégis valamik is? Tehát nem is tudom, miért nem kopogtatott hangosabban például, vagy mibe lehet még belekötni egyáltalán? Hát a Szabinál ő az első, aki gyerekként egy nagyon jól felépített harcművészeti életutat visz véghez, és ami a különleges talán, hogy igazából a Szabi mindent a tervnek megfelelően vitt eddig véghez, tehát hogy ugye mesterjelölt, indulhatott volna még, azt hiszem talán még haladóba is, igen. De már ő azt választotta, hogy inkább a mester kategóriába versenyzik nemzeti szinten, azért, hogy kvalifikációs pontokhoz jusson, és már az első évben meg tudta azt csinálni, hogy ott csoport elsőként kijutott, majd ugye ebben az évben is kvalifikáltatta már magát, hiszen első a táblán, és a Zembukán Kempo harcművészként ezt azért nagyon nehéz megvalósítani, mert hogy itt nem szimplán arról van szó, hogy valaki rááll egy adott szabályrendszerre, mondjuk a kickboxos rááll arra, hogy üt és rúg, és kész, és ez ki van csiszolva, ez egy szabályrendszer, hanem Szabinak végig kellett versenyezni már amúgy sok évet, de ami már ugye kvalifikációs pontokat gyűjtött, ott 6 különböző számban indul. És 6 különböző szám, ez annyira eltér egymástól, hogy ebben van ugye mondjuk 3 technikai, a pusztakezes és a fegyveres formagyakorlat, illetve az utcai önvédelem. Ezeket, tehát hogy neki profin kell a formagyakorlatát végrehajtani, meg kell tanulnia egy fegyvert, ami most ugye a kard volt, ezzel folyamatosan dolgoznia kell, tehát hogy már magát egy fegyvert is kicsiszolni, az van, hogy valakik csak egy fegyverrel foglalkoznak, nyilván ők specializáltabban jobbak lesznek, de így komplexitásában nézve ez óriási emberi teljesítmény, emellett megcsinál egy önvédelmet, majd indul gi földharcban, ami ugye a karateruhás, indul no-gi-ben, és indul még 2 küzdelmi számban is, tehát van, hogy 7 számban indulsz, és mindezt ő úgy hozta le, hogy volt, hogy mindegyiket megnyerte, volt, hogy csak egyik lett ezüst. Ez óriási dolog, hogy ilyen divers versenytípusokba ennyire jól megállja valaki a helyét ilyen hosszú ideig, mert felvillanásokra mindenki képes. De az, hogy stabilan leadni ezt a teljesítményt, és leadni ezt a teljesítményt mondjuk mester kategóriában, nemzeti szinten, ilyen versenyzői gárdába, ez a kiemelkedő. Hát tudom, hogy mindent, vagy majd, hogy nem mindent meg lehet tanítani, és sok mindent meg lehet tanulni. Azt egyáltalán kellett tanulnod, Szabi, hogy mondjuk ne izgulj egy ilyen világbajnokság előtt, mert hát azért életed versenye volt, ezt minden túlzás nélkül ugye kijelenthetjük. Szóval alapvetően egy ilyen izgulós típus vagy a versenyek előtt? Nem. Nem? Már nagyon régóta versenyzek, és már nincs bennem egyáltalán adrenalin. Nyilván itt a világbajnokságnál egy kicsit volt, mert benne van a nevében, hogy világbajnokság, de alapjáraton nem. Hát akkor azt mondhatjuk, hogy talán jobban izgultál, amikor föl kellett lépni a dobogóra, mint verseny előtt? Nem. Hát jó érzés volt, nem? Azért a dobogó tetején ott állni? Igen, nagyon. Szólt a magyar himnusz, szépen szólt Franciaországban? Egy ilyen gagyi szám. Jaj. Nem készültek fel rá. Igen? Mást játszottak? Nem volt... Ma is sláger. Igen, nem volt himnuszozás. Ja. Beszéltünk már valamilyen szinten itt az olimpiai dolgokról, azért úgy elejátszadozol Szabolcs gondolattal, hogy
Hát, ha egyszer lesz majd egy olyan szerencsét, hogy ha mondjuk egyszer is, mert vannak olyan sportágok, amit ugye csak kvázi egyszer tesznek be az olimpiák programjába, jövőre például a breaktánc, szóval, hogy mi van, mondjuk 2032-be bepakolják a programba, és te akkor, hát még bőven benne leszel ám a jókorban. Igen, hát nagyon szeretném, nagy vágyam az is, de még a világbajnokságok is megteszik. Na de figyelj, hogyha most abba hagynád a pályafutásod, akkor is azt mondtad, hogy kétszeres világbajnok, vagy gyakorlatilag majd, hogy nem mindent elértem. Nem mindent elértem, mert még csak most kezdtem el versenyezni. Még ezt építjük fel. Igen, tehát Szabi lényegében most ugye az amatőr versenyzés próbálja ugye kifüggni, és ugye ott a nemzetközi szinteken is ugye az amatőr versenyekben próbál dominanciát szerezni. Ugye itt számunkra, ami nyitott, az a Nemzetközi Birkózó Szövetségnek, ez az UVV-nek a pankráció per MMA ága, ahol el tud indulni, illetve a Nemzetközi MMA Szövetségnek a versenyei, ahol el lehet indulni. Na, ott viszont már nagyon kemény ellenfelek vannak, akik ugye specializált versenyzők. Tehát ezért nehéz maga a harcművészeti életmód, amikor valaki úgy dönt, hogy küzdősportolóként az élvonalba szeretne kerülni, mert valamilyen szinten professzionalizálnia kell magát, így a harcművészeti életének nagy részét be kell takarnia egy ideig, mert nincs más választás, viszont hogyha alapból a szellemi útja és a tudata megmarad azon a síkon, tehát hogy tudni fogja, hogy ezt az adott cselekményt vagy eseménysorozatot én miért viszem véghez az életbe, akkor ez ténylegesen járhat valós jellemfejlődéssel, nem pedig egy ilyen öncélú, önző, pénzgyűjtögető magamutogatása, amivel szintén nincsen semmilyen probléma, mert hogy ebből is kerülnek ki fantasztikus emberek, de azért látjuk ennek az árnyoldalát, hogy nagyon sok sportolót használnak egy ideig, és utána pedig hirtelen kirántják alóluk a talajt, és az életben már nem tudják megállni a helyüket. Hát zenélünk egy picit, 27 perce beszélünk, hát ennyi időt már simán 2 világbajnoki címet szereztél Franciaországban gyakorlatilag, 50 akárhány elefet lekopognál. No, én viszont nem akarom, hogy a főnök kopogjon, úgyhogy most tényleg zenélünk egyet, aztán folytatjuk. 3:41 a pontos idő, és maradt még néhány percünk. A vendégeim továbbra is a Spartan Kempó Debrecen elnöke Keresztesi Péter, illetve az Egyesület kétszeres világbajnoka Szombati Szabolcs. Érdemtelenül nagyon-nagyon keveset beszéltünk a Muzsnai Andrisról. Tényleg csak egy dióhéjban, sajnos ő most ugye nem tud itt jelen lenni, de ezt már gondolom, hogy azért kedves hallgatóknak leesett. Szóval azért Muzsnai Andrisnak a teljesítménye sem, hát önmagáért beszél abszolút. Igen, Andris az, aki teljes mértékben amúgy ő is saját nevelésként nőtt fel mellettem, és hát azt kell mondani, hogy ő azért messze túlnőtt már engem. Ő mindent elért, amire én még szerintem vágyakozni se vágyakoztam, mert nem egyszerűen bele se tudott kerülni a tudatomban. De ugye ő most már négyszeres világbajnok, és jövőre is kvalifikáltatta magát, és mindezt úgy csinálta végig, hogy a harcművészeti útjába beépítve, tehát amit nagyon sokszor mondtam, hogy mi harcművészek mindamellett, hogy részt veszünk ilyen versenyeken, és kőkeményen megálljuk a helyünket. Ő mindemellett edzést tartott, segítette a klubmunkáját, ott volt a táborokba, segített a szervezésbe, és emellett még dolgozott is. Úgyhogy ez így egyben, és ugye rá is érvényesek azok a szabályok, mint Szabira, hogy nem egy versenyszámba, tehát nem egy specializált versenyzőről beszélünk, hanem ő is legalább 5-6 versenyszámba indult, és azért gondoljuk el, hogy mondjuk mester kategóriába, itt azért nemzeti szinten full kontaktba mondjuk bunyózni, mondjuk nagy kesztyűben, utána a kesztyűt levenni, és akkor mondjuk grapplingezni egyet, gi-ben, no-gi-ben,
és akkor utána a kesztyűn az nem is kell, mert jön a pusztakezes viadal, ahol nincs ugye fejreütés, de ugyanúgy van földharc, az a kiósoknak az egyik szabályrendszere, mondjuk ott nincsen földharc, de mondjuk így el lehet képzelni, hogy is zajlik egy ilyen, tehát, hogy, és ugye ott vannak a technikai számok, a formagyakorlat, a fegyveres formagyakorlat és az önvédelem, neki specializálódnia kellett fegyverekre, amiket meg kell tanulni, azoknak az anatómiáját, használatát, stb. És ő ezt mind teljesítette, mind a mellett, hogy levizsgázott második danra is nyáron, tehát így egy csomagban nagyon kemény és életre szóló terhelés ez. Szabi, mi volt, vagy mi történt akkor, amikor a 2 világbajnoki aranyéremmel megérkeztél haza, kinyitottad az ajtót, mit csináltál először? Ettél egy jó nagy adag pörköltöt, vagy... Mert azért gondolom az étkezésre oda kellett azért figyelni az utóbbi hetekben, hónapokban. Igen. Hazamentem nyilván, köszöntem meg, beszámoltam a családtagjaimnak a versenyről, és egy óriásit aludtam. Nagyon kiörült voltam. Hát azt elhiszem. Hát sűrű volt alapvetően az 5 nap is nyilván, nem? Igen. Hát még ott a versenyen is néha volt olyan, mikor nem volt nyilván a verseny, előtte 2 nappal, hogy délutáni alvások voltak. Az érmeket az kötelező jelleg, ebbe kellett vinni a suliba? Hát gondolom azért az osztálytársak kíváncsiak voltak rá. Igen. Megkaptad a nagy tapsot? Hát igen. És jött a motiváció, ugye? Hogy na akkor csak így tovább legyél 3-szoros, 4-szeres világbajnok és a többi. Igen. Na hát, van még egy hónap az évből, és itt az adás előtt Petinek azt mondtam, hogy gondolom, hogy ez már olyan kicsit lazább lesz azért az év utolsó hónapja, és a többi, és azért Peti még csóválta a fejét, hogy te csak azt hiszed. Na hát akkor mi vár rátok még decemberben? Nálunk végig ki van feszítve a húr, most már amúgy majd, hogy nem azt mondanám, hogy egész évben. Most még vár ránk hétvégén egy 2 napos verseny, ez a Hansi Kupa, ami szintén UVSKF szabályrendszerbe kerül megrendezésre. Itt is technikai és küzdelmi számok lesznek, a 15 évesek lesznek első nap, és a 16 éves és a felettiek második nap, szombat-vasárnap. Erre is már készülünk, ugye ennek van egy kupája, a legjobb gyerek és a legjobb felnőtt csapat, ezt már 3-szor zsinórba elhoztuk egymás után. Most törekszünk arra, hogy negyedjére is elhozzuk, körülbelül olyan majdnem 50 nevezővel megyünk, tehát 50 harcost mozgatunk meg, ami ugye mondjuk egy pesti klubnak nem lenne nagy szám, de azért nekünk a 3:30-as kelés és 4:30-ra a buszba, és 3 óra oda, 3 óra vissza. Van, hogy amúgy, tehát ugye azért is például Szabi fiatal, de már most is érzi, hogy a határain van, azért, mert egy olyan évet görget maga előtt az Embukenkempó harcos, amit nehéz kialudni, mert mondjuk egy ilyen versenyen van, hogy 20-24 órát vagyunk úgy talpon, hogy az utazással együtt, tehát, hogy oda 3 óra a verseny, és akkor vissza, tehát mire ágyba kerülsz, már eltelt 20-24 óra, és nyilván ezt a fajta fáradtságot, ez nem egy ledolgozott 8 óra, hanem ezt a fajta fáradtságot nyilván hosszabb lenne kipihenni, és ez nem csak fizikai, hanem ez sokkal erőteljesebb szellemi terhelés, mivel egy versenyen végig élesen kell tartani magad, mert ugye előre kell pörgetned, hogy jó, most ebbe a szabályrendszerbe megyek, akkor oké, erre össze kell szednem magam, ki kell álljak, ebben meg kell méretnem, és ez egész nap, ez egy egész napra van kihúzva. A nemzetközi versenyeknél meg van, hogy 2-3-4 vagy akár egy hétre is ki van húzva ez a fajta terhelés, és hogy ebben valaki ne omoljon össze, vagy ne dobja be a törölközőt, vagy képes legyen arra, mert ugye egyszer meg tudja mindenki csinálni, de hogy képes legyen arra, hogy ez hosszú távon is varróra váltsa, ez viszont egy nagyon magas emberi minőséget kíván. Elnézést kérek a fizika tanároktól, nem szándékos, csak hirtelen ez jutott eszembe, de olyan, remélem azért fizikórán nem aludtál még el, vagy így... Még nem volt. A gondolatot megfogalmazott, de jó lenne most itt a Lorenz erő alatt azért aludni egy jót. Általában a harcművészek
az életben is sikeresek olyan téren, hogy nem feltétlen nem feltétlen anyagi síkon mérjük, de amúgy ott is, hiszen megtanulnak egy rendszert, megtanulnak egy életrendszert, fegyelmezettek, kitartóak, jó a fájdalomtűrésük minden téren, tehát fizikai és szellemi téren is bírják a gyűrődést, és ez azt gondolom, hogy nagyjából felsoroltam annak az eszköztárát, ami ahhoz szükséges, hogy valaki sikereket tudjon elérni az életében. Úgyhogy ez mind megvan nekik. Aki gyerekkorától csinálja, annak ez automatikusan generálódik. Felnőtt korban ezt már ki kell alakítani, ez egy picikét nehezebb, kihívásokkal telibb, mert kevesebbet van, hogy kevesebbet bír már el a tudat, nem a test, és általában a fejünk az, ami beszokta dobni a törölközőt elsőnek. Legyünk őszinték, és szigorúan csak marketing szempontokat nézve, értsd jól, idézővel téve, csak a Szabi által hazahozott 2 aranyérem, hát szerintem mondom még egyszer, marketing szempontból nagyon jó tehet ugye az Egyesületnek, mert azért ott vagytok a hírekbe, olvassák, lássák, kopogtattak többen az ajtótokon, hogy na, akkor mi is ez a Kempó, meg hogy lehet ide jelentkezni, és a többi? Én azt gondolom, hogy aki harcművészetre jön, az alapvetően nem a versenyzés az, ami elsősorban megragadja. Ennek az, hogy vannak ilyen kiemelkedő embereink, mint mondjuk Szabi, ez azért fontosabb inkább, hogy van egy példakép, aki ott áll előtted, akit akár megfoghatsz, akivel küzdhetsz, aki ugyanazt az életet éli, vagy nagyon-nagyon hasonlatosan hozzád, de látod magad előtt, hogy van olyan ember, aki ezeken a nehézségeken át tud menni. És a példaképeknek ez a valódi ereje, hogy egy jövőbeli önmagadat tudod fellelni benne, és egyfajta könnyebbséget ad neked mondjuk szellemi vagy lelki síkon, hogy hát hogyha ő át tudott menni ezeken a nehézségeken, és fel tudta vállalni mindezt, akkor talán én is képes vagyok rá, és ezáltal ezek a példaképek egy olyan irányba tudják húzni a közösséget, ami mindenféleképpen előremutató emberi szempontból. Hát akkor ezt a terhet is el kell viselned, hogy mondjuk az Egyesületen belül te vagy az összes középső és még nagy csoportos gyereknek a példaképe lehet. Hát igen. No hát 2024, hát hamarosan ugye átlépünk majd az új évben, nem tudom, hogy szilveszterkor szoktunk mi azért fogadalmakat tenni, alapvetően ti megtettétek-e már nem is fogadalom, vagy a kívánságaitokat erre a 2024-es évre, ami sűrű lesz? Igen, olyan téren igen, hogy igazából mi a szeptembertől szeptemberig nézzük az évet. Nekünk mindig úgy van a fejünkbe, tehát hogy nekem ez a január, meg hogy új év, ez nekem abszolút nem új év, hanem hogy átcsúszanunk egy másik versenyszezonba, tehát igazából ezt mindig így néztük. Ami várható, az nyilván, hogy a versenyek jönnek, ugyanúgy a vizsgák lesznek, damvizsgázóink, csinálunk saját versenyt is, lesz téli táborunk, lesz nyári táborunk, egy kicsikét jobban szeretnénk nyitni már a táborozás során is az olyanok felé, akik még nem harcművészek, de szeretnének betekinteni ebbe a világba. Úgyhogy ezt is beiktatjuk, meg hát ugye magában az Embukán Kempónak, akik már elérnek egy mesterjelölt, mesterpozíciót, azoknak mindenféleképpen, nálunk ez egy tanító fokozat is, részt kell vállalniuk a klubéletbe, és tanítaniuk kell, enélkül nem fogadják el a mesteri jelentkezésüket. Úgyhogy most Debrecen már úgy áll, hogyha nagyobb katasztrófa nem történik, a Spartan Kempó az minden évben kitermel már innentől egy fekete övest, illetve nem csak egy fekete övest, hanem ugye most a nyári szakaszban 3-an mennek már második danra, és egy Baranyi Koppány pedig első danra fog menni, tehát hogy ez már minden évben
meg fog történni. Ugye ezt megelőzte egy kőkemény 16 év, ami nagyon tudatos volt, egy nagyon szigorú struktúrát követünk, amit minden évben átbeszélünk, akár kétszer is, és finom hangolunk, és ez a fajta oktatás metodika, ez úgy tűnik, hogy nagyon jól működik, mert a haladó szinten és mesteri szinten nagyon minimális a lemorzsolódásunk, és ez a legfontosabb. Na hát egy kérdésre van még időnk, amit Szabinak szánok. Nyakunkon a téli szünet, gondolom, amit nagyon-nagyon vársz. Mit fogsz csinálni téli szünetben? Pihenni és edzeni. Nagyjából ezeket a válaszokat vártam. És segíteni a téli táborba. Nyilván. Na, ezt így élőadásban tudod meg. Most már tudjam. December 25-én, tehát akkor Petiéknél kellene csöngetni reggel 7-kor. Jó? És akkor ott találkoztok. Hosszabb lesz nekik a téli szünet. Még a január első hete is. Ennyit ne pihenjenek. Bizony. No, nagyon-nagyon gratulálok nektek, és én azt gondolom, hogy az egész egyesületnek is lehet, mert ez egy csapatmunka volt, valamilyen szinten talán fogalmazhatok is így. Ebben az órában a Spartan Kempó Debrecen Egyesületével foglalkoztunk. Az elnök Keresztesi Péter, illetve a kétszeres világbajnok Szombati Szabolcs voltak a vendégeim. Köszönöm szépen is. Áldott ünnepeket és boldog új évet kívánok nektek és az egész egyesületnek. Köszönjük szépen. Köszönjük. Kedves hallgatók, ennyi volt már a Kispálya című sportmagazinunk itt az FM 90 Campus Rádióban. Egy hét múlva ugyanebben az időpontban várom majd önöket. Köszöni a figyelmet Ónagy Ferenc.